No, hát körülbelül időben vagyunk, tisztelettel köszöntöm mindeneket, akik megjelentek. Szeretném egyrészt bemutatni a mestert, Ácsán Dhammanandót és a kiváló tolmácsot, a valamint, aki segíteni fog nekünk abban, hogy megértsük a mester szavait. Rajta keresztül el tudunk beszélgetni. Az elképzelés, amikor ezt a programot kigondoltuk, vagy meghirdettük, hogy hát az emberek nem nagyon ismerik a szerzetes életet az egyik oldalon, a másik oldalon viszont amit gondolnak róla, az hihetetlen téveszmékkel van teli, és így szerencsésebb lenne, hogyha közvetlenül egy olyan szerzetestől, aki most már 3 évtizede ugye van a rendben, tudtok kérdezgetni a legféltettebb titkokról is adott esetben, tehát egy olyan emberről, aki kiválóan és hosszú ideje éli ezt az életet, és amellett pedig hát az egyik nagy támogatónk, ugye 7. év, amikor visszatér a majdnem elvonulási központba, és itt tölti a 3 hónapot, amikor is hát lehet vele találkozni, személyes tanítást is kapni, általános tanítást is kapni. Ugye ezt a bizonyos papírt, amit itt nagyjából mindenki megkapott, vagy aki nem kapta, meg kéri el a véget. Ugye ezt egyrészt azért adtam ki, hogy lássátok az ő életének a legfontosabb eseményét, másrészt pedig a hátoldalán ott van annak a 4 elvonulásnak a pontos ideje. Szombat vasárnapi 2 Budapesten, 2 pedig lenn Bajnán, ugye a elvonulási központ, ahol most a mester tartózkodik Budapesttől olyan 45 kilométerre északra, hogy lássátok azt, hogy hát lehetőség van ezekre is bejelentkezni, adott esetben ezek közül valamelyiken részt venni, egy kicsit nem csak hallgatni a mesét, hanem a gyakorlatban is megpróbálni, hogy is néz ki egy ilyesfajta, bár rövid, mégis a kolostorérnek megfelelően szervezett elvonulás. Jó? Úgyhogy arra kérlek titeket, hogy hallgassátok még az ő bevezetőit a kolostori életről, és utána pedig hát tegyetek föl neki kérdéseket, mert azt gondolom, hogy hát az lenne a legizgalmasabb, hogyha olyan valós kérdéseket tudna válaszolni, amik pillanatilag foglalkoztatnak titeket. Jó, úgyhogy ennyit a dolgról, és akkor átadom a mesternek a szót, egy rövid bevezető után eldönti, hogy pontosan mit is akar csinálni. Jó, nem döntöttük el előre, mert nem tudtuk, hogy alakul az érdeklődés. Köszönöm szépen a figyelmet. Can I introduce my translator? Yes. Have you set to introduce him? Yes. Yes, I did. Dharmanap-ot, it's about as much as I can manage. Ennyit tudok magyarul. So yes, my name is Ácsán Dhammanandó. I'm from the UK. Az Egyesült Királyságból jöttem, Ácsán Dhammanandónak hívnak. And I come from a monastery called Amravati Buddhist Monastery, which is about 20 miles north of London. És Londontól 20 kilométerre északra található Amaravatiból jöttem, az Amaravati Buddhista kolostorból. So this tradition of which I'm one part goes back to Thailand, and particularly to northeast Thailand. Ez a hagyomány, amiben én gyakorlok, ez észak-kelet Tájföldről származik. And as you can imagine, things in Thailand are very different to things in Britain. És ahogy ezt gondolhatjátok, Tájföldben elég mások a viszonyok, mint az Egyesült Királyságban. So how is it a monastery like this can work in the West? How can a Buddhist monastery function in the West? Felmerül a kérdés, hogy hogyan tud egy ilyen tájhagyományokon alapuló buddhista kolostor nyugaton működni. So before I come to that, I just like to pay tribute to this place, to this college, which is quite an extraordinary and unique institution. Mielőtt azonban erről beszélnék, szeretném megemlíteni és a tiszteletemet kifejezni ez iránt, az intézmény iránt, a Buddhista Főiskola iránt, ami maga nemében egy páratlan
létesítmény és egy páratlan iskola. So I think most people here will know the origins, that this group began meeting under communism with the change, the big change. Then they made a decision or plan to create this college, Dharmagate College. Bizonyára sokan, vagy majdnem mindenki tisztában van ennek a főiskolának a születésének a körülményeivel, hogy még a kommunizmus alatt született meg ez a gondolat, és akkor kezdődtek az első találkozók, majd a rendszerváltás után megnyílt az út azelőtt, hogy ezt a főiskolát, a Tan Kapuján Buddhista főiskolát megalapítsák. And people here worked very hard and sacrificed hugely to create this college from nothing. Az emberek, akik kitalálták ezt a főiskolát, minden energiájukat és pénzüket abba ölték, hogy ezt felépítsék. And then after 13 years you got state support, so some money came from the government. És akkor évekkel később már az állami támogatás is megjelent, és az állam is fenntartóként részt vállalt. So I'm always very proud to say, in Budapest there is the only Buddhist university in Europe. Mindig nagyon büszkén mondom, hogy hát Budapesten található Európa egyetlen buddhista egyetem. I think it's true. Ez szerintem igaz, nem tudom igaz. People are always very interested to hear that. Az embereket mindig nagyon meglepi ez, és mindig nagyon érdekli őket ez a dolog. So another extraordinary Hungarian achievement. Ez egy újabb, különleges, kivételes magyar mondjuk azt, hogy elért eredmény. But the approach in this country, and particularly through this college, seems to me has been mainly academic or scholarly. Számomra úgy tűnik, hogy a főiskola fókusza inkább az egyetemi képzés felé és az ilyen jellegű tanulmányok felé irányul. And in fact, this tradition of scholarship goes back all the way to Körösi Csoma Sándor. I think, ez a szemlélet ugye visszavezethető Körösi Csoma Sándorrig. And it's an amazing tradition within the European culture that we have this. Ez az európai kultúrának egy fantasztikus részlete, ez a fajta tudományos törekvés. But as you can imagine, Buddhism in Thailand is very different. És képzeljétek, hogy a tájföldi buddhizmus az eléggé különbözik ettől. So there may be some people who study it academically, but for the vast majority of Thai Buddhists, it's not something academic. Bár vannak olyanok Tájföldön is, akik ezt egyetemi keretek között tanulmányozzák, a túlnyomó többségük nem ilyen formában találkozik vagy gyakorolja a buddhizmust. So it is more a way of life that underpins their whole existence or the whole version of how life is and the stages of life they go through. Számukra inkább az életforma, ami az összes életstáción végigvezeti őket, a mindennapi életüknek a része. So one of the first things a Thai little baby or child is taught to do is to offer food, offer rice or something to the monk, into the monk's bowl. A legelső dolog, amit a táj kisgyerekek megtanulnak, az az, hogy hogyan kell a szerzetesek számára ételt, mondjuk rizst vagy bármit felajánlani. And the local temple is like a center, a social center for their social life. És a helyi buddhista templom az egy közösségi élet, egy közösségi közösségi hely. And people are used to giving, but also to receiving teachings or advice or help or whatever they need in the temple there. És az emberek azért is mennek oda, azért is gyűlnek össze ezekben a templomokban, hogy útmutatást kapjanak, hogy tanácsot kapjanak, hogy megbeszéljék a dolgokat. And they attend these festivals and ceremonies. It's a big part of their life to be in these ceremonies that underpin their identity as a Buddhist.
És az év során a különböző ünnepek és szertartások ugyanúgy részét képezik a mindennapoknak, és ez az identitások részét is képezi. So when you get married, you don't get married in a temple, but you get a blessing as a couple. Amikor például ott megházasodik egy fiatal pár, akkor nem templomban házasodnak, hanem áldást kapnak a házasságukra. When you have a baby, you take it for a baby blessing. Amikor gyermeket születik, akkor elviszed, hogy megáldják. And when you have someone die, that funeral centers on the temple or the monastery. Amikor valaki meghal, a temetés is a kolostornak a területén zajlik. So, you know, it's a part of, as I say, it's a way of life in Thailand. Tájföldön ez az élet része. But also in some monasteries, it's what they emphasize is practice. A bizonyos kolostorok a gyakorlatot részesítik előnyben, arra helyezik a hangsúlyt. So the tradition from which I come, the teacher who originated this tradition, his name was Ácsán Dhammanandó. A hagyomány, amit én gyakorlok, egy Ácsán Dhammanandó nevű szerzetestől, apától ered. So he was a great meditation master in the northeast of Thailand. Ő egy nagyszerű meditációs tanár volt Észak-kelet Tájföld régióban. And he was the son of a peasant farmer. Egy földműves családból származik. He didn't have a higher education. Nem végzett iskolát. He went into the monastery at the age of 20. He became a monk at the age of 20. Belépett a kolostorba 20 éves korában, és szerzetes lett. And he did all the normal things like learning Pali, doing the exams, learning the chanting, doing the ceremonies, doing a bit of meditation, but participating in the life of a local temple. És akkor ennek a teljesen hagyományos táj kolostornak az avatott ugye, szerzeteseként a különböző dolgokat csinálta, amiket szerzetesek csinálnak, páliul tanult, ugye az énekeket, a meditációt végezte, és minden, amit egy szerzetes a templom körül elvégez. But he was not satisfied. He said, this is not how the monks lived in the time of the Buddha. I need to do something more than this. Viszont azt gondolta, hogy ez nem kielégítő, ez nem elég, amit csinálnak. A Buddha idejében nem így gyakoroltak a szerzetesek. So for 16 years after that, he traveled through Thailand and he met many different teachers. He stayed in different monasteries and he set himself very challenging tests. Ezután a kolostort elhagyva 16 évig Tájföldöt járta, és különböző kolostorokat látogatott meg, különböző meditációs tanároktól tanult, és próbált minél nagyobb kihívásokat állítani maga elé meditációs szempontból. And for example, he would sit in a charnel ground where they were burning bodies all through the night. Volt, hogy egy olyan temetkezési helyen meditált, ahol egyébként nappal ugye holttesteket égetnek. And Thai people are very frightened of ghosts. They believe in ghosts. A tájok nagyon félnek a szellemektől, mert ez is a mindennapi életük része, ez a hiedelem. So it was a very brave thing to do. Ez számára egy különlegesen bátor dolog volt, ez a fajta meditáció. Anyway, he put himself through these various experiences, and after 16 years he came back to his home village and he established a monastery, a temple. Szóval 16 évig ilyen és ehhez hasonló élményeknek tette ki magát, és tanult, és utána visszatért 16 év után a szülőfalujába, és megalapította a saját kolostorát. So this became Wat Papong in this northeast part of Thailand. Ezt a kolostort hívják Wat Papongnak,
észak-kelet tájföldön. So Ajahn Chah was a very special teacher. He could be very stern, he could be very strict and very demanding on his monks. Ácsán Chah egy nagyon különleges tanító volt. Volt egy olyan oldala, ami nagyon szigorú és nagyon sokat követel a tanítványoktól, a szerzetesektől. He could also be very, very kind and very understanding of people. Viszont tudott nagyon kedves is lenni és megértő az emberekkel. When he came to London, he didn't speak any English. Akkor Londonba érkezett, egy szót sem beszélt angolul. But they said that if he was at the other end of the room and you were here, you felt drawn towards Ajahn Chah almost magnetically by the warmth of his heart. Viszont az a mondás járta, hogy ha te az egyik sarkában voltál a szobának, ő pedig a másikban, akkor annak ellenére, hogy nem beszéltétek ugyanazt a nyelvet, valamilyen módon az ő szívének, kedvességének a mágneses ereje odahúzott hozzá. So he understood people, he could give them answers that they couldn't find anywhere else to their problems. Választ adott az embereknek olyan kérdésekre, amikre sehol máshol nem találtak választ. But he also knew how to push his monks to the extreme. De ahhoz is értett, hogy hogyan hozza ki a legtöbbet a szerzeteseiből. Anyway, this monastery began to attract many people because he was such a powerful teacher. Ez a kolostor egyre több és több látogatót vonzott be, mert egyre nagyobb híre lett, hogy milyen jó tanár. And in the end also it attracted Western people, Americans, British and other Western people. Egy idő után a híre nyugatra is eljutott, és Nagy-Britanniából, Amerikából, mindenhonnan jöttek hozzá tanítványok. Because Ajahn Chah was not intimidated by them. Ácsán Chát egyáltalán nem érdekelte, hogy ki honnan jön, nem zavarta. And he would say, you have to train the same as everyone else. Mindenkinek ugyanazokat a feltételeket szabta, mindenkinek ugyanúgy kellett gyakorolnia. You eat the same food. Mindenki ugyanazt az ételt teszi. You follow the same routine. Ugyanazt a szabályokat, ugyanazt a napi rendet követi. And this really inspired many people. És ez nagyon sokakat inspirált. So the first Western disciple was an American monk called Ajahn Sumedho. Az első amerikai tanítvány Ácsán Dhammanandó volt. And around that time, after Ajahn Sumedho trained for a few years, Ajahn Chah decided to set up a special monastery for foreigners. There were so many foreigners coming, and they had different needs to the time. Mikor Ácsán Dhammanandó már pár éve úgy gyakorolt, akkor Ácsán Chah elhatározta, hogy létrehoz egy kolostort külön csak a külföldieknek, akiknek mindenféle speciális igényei voltak. So he established what was called International Forest Monastery. És akkor alapította meg ezt a nemzetközi erdei kolostort. And the first abbot was this American, Ajahn Sumedho. Az első apátja, ez az amerikai Ácsán Dhammanandó lett. But at the same time, Ajahn Sumedho was looking towards the West and thinking, well, this practice has been so helpful to me, this training has been so helpful, it will be good to take it to the West. Ácsán Dhammanandó azonban arra is gondolt, hogy ha neki ennyire hasznos volt és ilyen sokat segített ez a gyakorlat, ez az életmód, akkor vissza kell vinnie, vagy el kell vinnie nyugatra. So he went first to the States to see his family, but he reckoned that this wasn't a very receptive place. At that time, it didn't seem to be the right place to try to create a monastery. És akkor hazautazott oda, ahonnan Amerikából származik, viszont ott azt látta, hogy az a közeg, az a közösség az erre az ötletre, erre a fajta újításra nem lenne vevő. But on the way back to Thailand, he stopped off in London, and there he met somebody who very much impressed him, who seemed to be ready to receive monks and wanted to support monks. Hazafelé, mármint vissza Tájföldre, megállt Londonban, és Ácsán Dhammanandóról van szó, és ott találkozott valakivel, aki késznek mutatkozott arra, hogy szerzetesekkel foglalkozzon, és egy ilyen kolostort megalapítson. So
way before that, back in 1956, the great year for Hungary, 1956, they had, in England, they had established a trust called the English Sangha Trust. And the aim of that was to bring monks and nuns to Britain and to have a Sangha actually in Britain. 1956-ban a magyaroknak is fontos év volt, Angliában viszont azért az angliai buddhista közösségek szempontjából azért fontos, mert ekkor hoztak létre egy olyan alapot, aminek a célja az volt, hogy szerzetesek és szerzetes nőket hozzanak ennek a segítségével Angliába. And various monks came back, one at a time, individual monks. They tried to help this Sangha, to establish a Sangha. They were usually on their own. They didn't have very much support, and also they had huge amounts of work because so many people wanted to learn to meditate or to hear the Dhamma. Az angol szangának ez a kezdeti időszaka, ezt azt jellemezte, hogy nagyon sok volt a munka, a szerzetesek keletről ugye egyenként jöttek, és általában véve ez egy sok megpróbáltatást hordozó időszak volt. So it didn't work. One by one, these guys, either they went back to Asia, or they disrobed, or something else happened. It didn't work. Nagyon sokakat érdekelt viszont a buddhizmus, és nagyon sokan jöttek tanulni, viszont emiatt, hogy nem volt egy rendszeres szerzetesi bázis, csak úgy egyenként jöttek, nem tudott működni hosszú távon, nem volt fenntartható. And people say, well, it's impossible. It's impossible to establish a monastery like this in the West. És akkor az emberek azt mondták, hogy egy ilyen jellegű kolostort nyugaton nem lehet fenntartani. Because monks, we can't touch or use money. We can't earn money and we can't spend money. Mert például szerzetesek nem érhetnek pénzhez, nem használhatnak pénzt. We can't cook our own food or store food overnight. Szerzetesek nem főzhetnek magukra, és nem tárolhatják el az ételt. We can't go to a fridge and just take what we want to eat. Nem mehetünk oda egy hűtőhöz, és kivesszük belőle, amit It has to be offered into our hands. mindent ugye fel kell ajánlani. And then we can eat it. És azt után megehetjük. And also, of course, we're celibate. Valamint a cölibátust is tehetünk. So they said, oh, it's impossible. No one can support this. It just doesn't work. They all go back or they fail. Azt mondták erre, hogy ezek miatt is, hogy ez nem fog működni. Előbb-utóbb úgyis mindegyiknek vége lesz, a szerzetesek visszamennek oda, ahonnan jöttek, és nem fenntartható. So that's why this meeting was so important, because Ajahn Sumedho met George Sharp. George Sharp was the new chairman of the English Sangha Trust. És ez az ember, akivel Ácsán Dhammanandó összefutott, George Sharp, ő volt az elnöke ennek a szangákat szervező alapnak. And so they both found out about each other, and they found out there was good understanding, and maybe something could happen that was new. És akkor ez a találkozás ez azt hozta, hogy mind a ketten azt érezték utána, hogy kölcsönösen értik egymás helyzetét is, meg a nagy-britanniai helyzetet is, és azt érezték, hogy valami ebből születhet, valamit létre tudnak hozni. And the difference with Ajahn Chah was he emphasized that the Sangha as monks should work together, should be together and live together successfully and work together, help each other. Ácsán Csának az egyik legfontosabb alapelve az volt, hogy a szangában, a szanga közössége, a szerzetesi közösség együtt kell, hogy legyen, együtt kell, hogy dolgozzon és valamit létrehozzon. And he said the monks' rules are very important. You must keep the monks' rules. A szerzetesi szabályzat nagyon fontos, muszáj betartani. And finally he said meditation is very important. You've got to spend a lot of time in meditation. És a harmadik sarokköve ennek a Ácsán Csá tanításának, a gyakorlatának az volt, hogy meditációval kell tölteni a legtöbb időt, tehát nagyon sok időt kell meditálni, ez a legfontosabb. Anyway, the end result was that Ajahn Chah sent 4 monks to London, to Britain, to try to establish a monastery, led by Ajahn Sumedho. És akkor ezeknek a beszélgetéseknek a vége
az lett, hogy Ácsán Csá 4 szerzetest küldött Londonba, hogy megalapítsanak egy közösséget. And at first they were in a little place in the middle of London. It was very, very noisy. They were opposite a pub. There was lots of traffic and lots of people. Először egy London közepén levő kis lakásban voltak, egy kocsmával állt ellenben, és nagyon nagy volt a hangzavar. And before they left Thailand, they said, well, will people in England feed us? You know, they don't understand this tradition. They're not used to this. Will they feed us? Mielőtt Tájföldet elhagyták volna, a szerzetesek azt kérdezték, hogy ez volt a kérdés járt a fejükbe, hogy vajon az angolok fognak minket etetni, adnak majd nekünk enni? Hát tudják egyáltalán, hogy működik ez? So Ajahn Chah, he asked them a question. He asked Ajahn Sumedho, are there good people in England? És akkor Ácsán Chah megkérdezte Ácsán Sumedhot, hogy vannak jó emberek Angliában? He said yes. They said, they'll feed you. Azt mondta, hogy igen, akkor ők fognak enni adni. But he said, go out every day with your alms bowls, because we have these alms bowls, walk through the streets. It doesn't matter if nobody gives you any food. Don't worry about that. Just keep walking with your alms bowl. Azt a tanácsot adta, hogy minden nap, akkor is, hogyha nem történik semmi, ha senki nem ad enni, járják végig az utcákat az alamisnás szirkével, minden nap. So they used to walk up this very busy street, everyone ignoring them. Maybe somebody gives them some chewing gum or something. Szóval az elején ez úgy történt, hogy a forgalmas utcákon mennek a szerzetesek az alamisnás szirkével, senki nem ad nekik enni, néha valaki egy rágógumit bedob. And then they would get to something called Hampstead Heath, which is like a beautiful park in London where you can walk. It's lovely, there's grass, there's trees, there's fresh air. És aztán, amikor mondjuk Hampstead Heathhez értek, ami egy nagyon szép park, ahol az emberek sétálhatnak és friss levegőt szívhatnak. So every day they would walk in Hampstead Heath. Ebben a parkban sétáltak, eldöntötték, hogy itt fognak inkább. But one day there was a jogger, he ran past them, and then he ran back. Egyik nap egy kocogó elhaladt mellettünk, és aztán visszafordult. And he said, what are you? Megkérdezte őket, hogy maguk meg micsodák. And they said, because in Thailand this was very important, we are forest monks. És akkor azt mondták, hogy mi erdei szerzetesek vagyunk. And he said, really? Valóban? Kérdezte az idő. Because I've got a forest, and I want someone to look after it. Mert hogy nekem van egy erdőm, és keresek valakit, aki vigyáz. So in the end, he gave this forest to the Sangha. A történet vége az, hogy ez a kocogó, ez oda ajándékozta az erdeit a szanghának. And they were able to buy a house, or the trust was able to buy a big house, really decayed house, near the forest, because they sold the house in London. És abból a pénzből, tehát a londoni ház eladásából befolyt pénzből tudtak venni egy nagyon romos állapotban levő házat ott az erdő mellett. So this house in the countryside was totally decayed. I can't describe how awful it was. And in the grounds there were the wrecks of 30 vehicles, and there were nettles as high as your shoulder. Ez a vidéki ház, ez borzasztó rossz állapotban volt, el sem tudom mondani, hogy mennyire, vagy 30 roncs autó volt elszórva a telken, a csalán az a válladig ért, és így általában véve teljes pusztulás. So the monks started working, and there were some nuns came as well, and they started rebuilding the house, renovating the house, rebuilding the roof. Everything was up for, everything needed change, everything needed improvement. És akkor a szerzetesek, néhány szerzetesnő segítségével elkezdtek együtt dolgozva újraépíteni, renoválni a házat, a tetőt, igazából mindent ki kellett cserélni. But Ajahn Sumedho's teaching was very inspiring. He was very highly motivated, and he could motivate other people. Ácsán Sumedho olyan tanító, aki nagyon jól tudta motiválni az embereket, és az emberek belelkesültek a tanítása hallatán. So more and more people were coming to the monastery, more and more.
És ez azt is jelentette, hogy egyre több volt a látogató a kolostorban. And they realized this monastery isn't big enough for all these people. The weekend it was so crowded, you could hardly get up and down the stairs. Ponton egyszer eljött az a pont, ahol be kellett látni, hogy ez a kolostor már nem elég ennyi látogató számára. A hétvégéken akkora volt a tömeg, hogy alig lehetett a lépcsőn elférni. So this place was south of London, down in a place called Sussex. And he said what we need is another place north of London with much more accommodation. Ez az első hely, ez Londontól délre volt, Sussexben, és ezért akartak egy másik helyet északra Londontól, ahol nagyobb a tér, tágasabb, több hely van. So that's why they bought this decaying, rotten school that hadn't been used for 7 years. They bought it from Bedfordshire County Council, and they bought it for a very low sum. És akkor vettek egy elhanyagolt állapotban levő iskolaépületet a helyi tanácstól, elég olcsó pénzért. So that has become Amaravati Buddhist Monastery, where I now live. It's been through incredible development and changes in 40 years, and it's become a very comfortable, or much more comfortable place to live. Ebből a romos iskolaépületből lett végül a Amaravati, ahol most élek, és a 40 év alatt egy kényelmes helyén nőtte ki magát. But all the time we've remembered Ajahn Chah's advice and his teachings. So central to this is the fact that monks and nuns live together, they work together, they do a lot of work. They try to keep the vinaya, that is the monks and nuns' rules, and they meditate. És mindez idő alatt Ácsán Dhammanandó tanítását, útmutatásait követtük, ami szerint ugye megtartjuk a vinayát, a szerzetesi szabályzatot, és nagyon sokat dolgozunk és meditálunk, és ezt mindezt együtt, mint közösség. And monks, say 2 monks or 3 monks, will go into a local town with their alms bowls and will stand in the town, and people will bring them food. És a szerzetesek, akár 2 vagy 3 szerzetes is, hogyha bemegy a legközelebb eső városba, kiállnak valahova az alamisnás szirkéjükkel, és az emberek ételt hoznak nekik. And that's in Britain. És ez ugyanez Nagy-Britanniában történik. But mainly people come to the monastery, they bring food, they bring cooked food or food that can be stored to be cooked later. And we have people on site who are not monks and nuns, and they work in the kitchen and they prepare the food. Ez már önmagában is egy nagy eredmény, hogy ideig jutott a brit társadalom, de emellett ugye a kolostort is meglátogatják, és ott is jönnek felajánlások, akár készételt, akár olyan ételt, amit később lehet elkészíteni, ezt felajánlják a kolostor számára, illetve jönnek emberek segíteni a főzésben. And people come and stay, they can stay as guests for several days or several weeks, and they work around the monastery and get to know the community and fit in with the schedule. Az emberek látogatóként is jönnek, amikor pár napra vagy pár hétre oda költöznek, és akkor követik a napirendet, dolgoznak, segítenek, amiben tudnak. Every Saturday we have a meditation class, and something like 70 or 80 people will come to that meditation class. Minden szombaton van egy meditáció, amire 70-80-an is el szoktak jönni. And every moon night there is a meditation and a talk, and many other things are offered at the monastery for the public. És a teliholdas napokon ugye vannak előadások, vezetett meditáció, és nagyon sok minden, amiben részt tudnak venni a helyiek. So now it is very well established in the society. Many people come there. Many thousands of people have passed through Amaravati Monastery. A helyi társadalomnak most már egy integráns részét képezi a kolostor, több ezer ember megfordult már ott. So we have monks, and then we have samaneras. These are different kind of levels of precept, and then we have anagarics in white on 8 precepts who can do things like cook and drive and use money. Szóval vannak a szerzetesek,
a számonérák alattuk levő szinten, ami egy különböző fajta fogadalmat jelöl, és vannak az anagárikák, akik például főzhetnek, vezethetnek és pénzhez is nyúlhatnak. Ők az a réteg, aki ezeket a munkákat elvégzi. So Farkas Pál was an anagaric in Amaravati for 2 years. 3 years. Farkas Pál például itt Amaravatiban 2 évig volt anagárika. So you can be anagaric and then you go on to be samanera, which is you wear these color robes and you take 10 precepts. Szóval ez az egyik lehetőség, az ember anagárika lehet, és akkor fehérben van, vagy pedig samanera, amikor ilyen színű, sáfrányszínű ruhában van, és 10 fogadalmat tesz. That's when you give up money. You can't touch money after that. Például a samanera egyik fogadalma az, hogy nem nyúl pénzhez többet. And if you keep going and if it's all working well, then you can become a full-fledged monk. You take 227 precepts. És akkor, hogyha az ember ezt tovább akarja vinni, akkor egy teljesen avatott szerzetessé válhat, és akkor mind a 227 fogadalmat megteszi. So these rules are like a training vehicle. They carry you forward and help you to train. A szabályok, ezek által tudunk fejlődni, ezek mentén tudja az ember magát fejleszteni. So some precepts are about ethics or morality, but some are about other things like renunciation, giving up privileges and freedoms that most of you enjoy. Vannak etikai jellegű fogadalmak, de vannak olyanok is, amik inkább a lemondásra irányulnak, tehát olyan fajta lehetőségeket, körülményeket adunk fel általuk, amik a hétköznapi életben magától értetődőek. So it's not a very academic approach. In fact, Ajahn Chah was very clear about this. He said in Thai monasteries, too many people study, they learn Pali, the language Pali, they do the chanting, but they don't practice. He was very strict. He said, put the book down, start to practice. This is the book you need to read, the book of the heart. Ez a megközelítés, amit Ácsán Dhammanandó kitalált, és amit azóta is gyakorlunk, ez nem egy elméleti, nem egy agyas megközelítés, hanem pont ellene megy, mert ő azt tapasztalta, hogy a kolostorokban nagyon sokan ugye, tanulják a pálit, tanulmányozzák a szent iratokat, és azt mondta, hogy tegyétek le a könyveket, az egyetlen könyv a szívednek a könyve, amit olvasnod kell, és kezdj el meditálni. Ez az egyetlen dolog, amit csinálod. Nevertheless, we have a good library. Ennek ellenére azért elég jó a könyvtárunk. And some students from this college come and they study in our library. És ebből a főiskoláról is már járt ott számos tanítvány, aki ott tanult a könyvtárban. And in fact we have 3 Hungarians who are what we call samanas, that is monks or nuns. 3 Hungarians are members of our Sangha. Ebben a pillanatban is 3 magyar tagja van a szangának. 2 monks and 1 nun. 2 szerzetes és 1 szerzetes nő. So Amaravati is a very international place. All kinds of nationalities right across Europe come to stay in the monastery and outside Europe as well. Ez egy elég színes nemzetközi közösség, Amaravati. Európából is mindenhonnan, de Európán kívülről is nagyon sokan vannak ott. But they all put down their preferences and their customs and fit in by taking the precepts and living according to the monastic rules. És annak ellenére, hogy mindenki más kulturális háttérrel és szokásokkal érkezett oda, ezt félretették, és a fogadalmakat felvéve tudnak beilleszkedni ebbe a szerzetesi közösségbe. So it is a very different kind of lifestyle. Ez egy olyan életmód, ami eléggé különbözik attól, amit az átlagos ember megszokott. But some people find it very inspiring, it lifts them up. Sokaknak ez inspiráló. It gives them a reason to walk the path. Ez az élmény, hogy felemel, megtölt valamivel, ez az oka annak, hogy tovább haladunk az ösvényen. And the people you meet in monasteries are usually very kind, very helpful,
very positive people. És általában véve azok az emberek, akikkel összeakadunk egy ilyen kolostorban, mind nagyon kedvesek, barátságosak, pozitív személyiségek. So that's an introduction, a life in the monastery. You probably haven't really said what you wanted to hear, but anyway. Ezt a bevezetést tudom most így adni nektek, milyen az élet a kolostorban. Valószínűleg nem mondtam el azt, amire igazán kíváncsiak vagytok, de így sikerült. So are there any questions, or you can come up with opinions as well, comments, very welcome. Ha valakinek van kérdése, vagy véleménye, bármiféle meglátása, akkor azt nagyon szívesen vesszük. Én mindjárt megpróbálok titeket arra rábeszélni, hogy valaki képzeljen azt, hogy ő lesz az első, mert mindig azzal szólt kezdődni, tehát egy hős kell, az a hős felteszi a kezét, már meg is van. Napi gyakorlásról lenne kérdésem. Igen? Van konkrét? Nincs velem, pont ezt, hogy mi a napi gyakorlás? Okay. So what does a regular day look like in terms of practice? So let's take an average day, which includes work. Okay, so we have a bell in our vihara, goes at 4 o'clock. Van egy harang, ez reggel 4 órakor szólal meg. And then we meet at 5 o'clock for the first meditation sitting of the day. 5 órakor van az első meditáció. We sit in the temple for an hour. Egy órát ülünk. And after that we do chanting for about 20 minutes or 25 minutes. És ezután még mindig a templomban 25-30 percig recitálunk. About 6:30 everyone, or most people, do a chore. That is some kind of cleaning job. They could be helping in the temple, they could be helping in the kitchen, or they're cleaning the toilets, or hoovering a room. Ezután 6:30 után kezdődnek a ház körüli teendők. Mindenkinek van valami feladata, amire be van osztva. Ez az összes dolog, amit a ház körül csinálni kell, tehát porszívózás, WC-pucolás, templomban segítkezés, konyhán, mindenféle dolgot el lehet képzelni. And then at 7:15 we have a small breakfast. It's usually some like porridge, bit of muesli and some fruit. És akkor 7:45-kor egy kis visszafogott reggelit veszünk magunkhoz, zapkására, meg műzlire kell gondolni, meg gyümölcsre. And then at 8:15 there's usually a work meeting, so anyone who hasn't got a job comes into the sala, which is the main social area, and there are work monk, work nun, and various tasks given out, and people get various jobs. És akkor 8:45-kor pedig a munka megbeszélés következik, akinek nincsen olyan munkája, amit már korábban megkapott, akkor itt ugye a különböző feladatoknak a vezetőitől megkaphatja ezeket a munkákat és kaphat valami feladatot. So for some it's working in the kitchen, because we always need someone to cook. Például az egyik ilyen a konyhában segítkezés, mert mindig kell valaki, aki segít a főzésben. Or it's painting, or it's moving things, or it's cleaning up, or it's any number of jobs that need to be done or undertaken at that stage. Van olyan, hogy valamit át kell festeni, például van olyan, valamit bútorokat kell mozgatni, vagy bármi mást, mindenféle egyéb munka szóba jött, ami esetleg ilyen időszakos. And then in the summertime we meet again at 11:30 for a meeting before the meal. És akkor nyári időszakban 11:30-kor az étkezés előtti találkozás követi ezt. And then the food is offered to the monks, formally offered in the kitchen. Ekkor a konyhában ugye formálisan felajánlják a szerzetesek számára az ételt. And then the sangha together we chant the anumodana, which is like a recognition of the goodness of the people who've offered the food, who've done anything to help offer. So it's like if you like a blessing, it's not really a blessing, but it's like a blessing. És akkor a szerzetesi közösség együtt ugye anumódanát mond a felajánlás után, ami egyfajta hívhatjuk áldásnak, bár nem az, de a lényege az, hogy elismerése
felajánló emberek, tehát a felajánlást végző emberek jó cselekedetének elismerése, felismerése, az ő erényeiknek az elismerése lényeg. And every day different people come to the monastery, they offer food or they want to help or they want to the whole thing, and they can eat the meal as well. Once the monks and nuns have taken their food, anyone is welcome to help themselves to the food, any visitor as well as the people living in the monastery. És ugye mindenki, aki mondjuk aznap éppen meglátogatja a kolostort, azután, miután a szerzetesek magukhoz vették az ételt, mindenki ugye szabadon ehet abból. Sometimes we have school groups, student groups who come to visit the monastery and they sit in the same place and they hear this chanting as well and they're very amazed by the chanting. Néha iskolás csoportok is jönnek, és ők is ugyanezt végignézik, végighallgatják a recitálást, és akkor így nagyra nyílt szemmel nézik, hogy ez mi ez. So everyone has a meal and then there's the washing up. By the way, monks do washing up. És aztán utána a mosogatás következik az étkezés után a szerzetesek. They don't in Asia. Ázsiában nem hiszik a szerzetesek a mosogatást. So then the afternoon is often free, but sometimes it's a big project. So for example, if there's a kitchen clean-up, you don't do work in the morning, but everyone has to help in the afternoon. But usually the afternoons are free. Általában véve a délutánok szabadok, akkor mindenki azt csinál, amit akar. Hogyha van valami különleges projekt, akkor azt arra szánják, ezt ebben az idősávban csinálják. And then around 5 o'clock people can have a cup of tea and sit together and talk. 5 órakor van egy kis tea, akkor az emberek összegyűlhetnek és beszélgethetnek. And in the afternoon they can study, they can practice meditation, they can go for a walk or whatever feels right for them. Délután folyamán, hogyha ahhoz van kedvük, akkor meditálhatnak, olvashatnak, tanulhatnak, sétálhatnak, bármi, amihez kedvük van. And then in the evening at 7:30 we have another meeting where people chant and then they sit for 40 minutes or 50 minutes. És akkor este 7:30-kor egy újabb alkalom, amikor meditálni és recitálni szoktunk együtt. So that's an average day, but we also have special days, moon days, when we don't do so much work and there's much more meditation, and there's also usually a talk, a very important talk, either in the evening or in the afternoon. Szóval így néz ki egy átlagos nap, de vannak teliholdas napok, amik különleges napok, és ilyenkor nem dolgozunk annyit, hanem többet meditálunk. És általában van egy tanítóbeszéd is aznap. So this kind of day can be demanding for some, but other people like it a lot. They enjoy the whole atmosphere. Van, aki ezeket nagyon szereti, ezeket a intenzív meditációval töltött napokat, van, akinek pedig ezek komoly nehézséget tudnak okozni. Oh, that's special. Okay, so he wants me to talk about the winter retreat. A téli elvonulásról is fogok beszélni akkor egy kicsit. So this is when the Sangha, that is the monks and nuns and the novices, do intensive meditation practice in the course of 3 months. That's from the 3rd of January until the last day of March. Van egy olyan időszak, január 3-ától a március utolsó napjáig, amikor az egész közösség, mindenki beleértve, intenzív meditációt gyakorol. So in that time we don't have guests, but we have a support group. People who know the monastery or want to come for 2 or 3 months and want to support the Sangha in their practice. Ebben az időszakban nem fogadunk vendégeket, viszont rendelkezésre áll egy támogatói közösség, akik ismerik a szangát, ismerik a kolostort, és tudják, hogy mit kell tenni. So they work quite hard in the kitchen, but they also have free time, and they can benefit from all the meditation, the talks, and the other things that the Sangha is doing. Nagyon keményen dolgoznak ezek a segítők, de van azért szabad idejük is, és ők is ugyanúgy meghallgathatják az előadásokat,
tehát előnyük is származik ebből ilyen szempontból. So we still get people coming in from the outside, but not so many as in the usual time. Tehát ilyenkor kevesebb a külsős látogató, azt mondhatjuk, mint általában. And the Sangha turns inwards and it practices much more meditation. Ilyenkor a Sangha befelé fordul, és vagy inkább a meditációra fókuszál. So, is that what you want to say? So that kind of time can be very helpful for some people. They want to do a lot of meditation, and for some people it can be very, very difficult. Szóval azoknak, akiknek ez a fajta intenzív meditáció amúgy is a céljuk, azoknak ez hasznos és egy örömteli időszak, de vannak, akiknek, ahogy mondtam, ez kihívást jelent. So we set up structures so that in the first 2 weeks there's a lot of organized time. You have to be there to meditate, you have to be here, you have to be on time. There's a lot of structure. Nagyon figyelünk arra, hogy keretei legyenek a dolgoknak, hogy struktúrája legyen az eltöltött időnek az első 2 hétben. Tehát mindennek megszabjuk az idejét, mikor kell meditálni, mikor kell hol lenni. And the same at the very last 2 weeks of the winter retreat, there's a lot of structure, a lot of support. És ugyanígy az utolsó 2 hétben is ez a jellemző, tehát ez a fajta struktúra, keretrendszer, ami támogatást ad, útmutatást ad. And then you have intermediate stages where there's a little bit of support, but not the same amount. You know, maybe you sit in the afternoon, but you don't sit in the morning. És akkor az említett 2 időszak közötti időben valamennyi struktúra van, de nincs túl sok. Tehát van mozgásterünk abban, hogy hogyan használjuk fel az időnket. And then in the middle 3 weeks of the retreat, of the winter retreat, the abbot goes into his kuti for 3 weeks and doesn't eat. A téli elvonulás 3 hónapjának a közepén, ebben a 3 hétben a vezető szerzetes, az apát, az a gyakorlata, hogy bevonul a kutiába, ez egy kunyhó hagyományosan, és nem eszik ebben az időszakban. And he doesn't come out, he doesn't want to come out. És nem is jön ki onnan, nem akar kijönni. All the time he meets people, all through the year. This is his time when he's on his own. Egész évben emberekkel találkozik, ez a 3 hónap csak az övé. And there's only one meeting in the week. It's the moon night. So we still have a meeting on the moon night, and someone gives a talk. But apart from that, it's free flow. The days are open. A teliholdas napon azért van egy gyűlés, amikor tanítóbeszéd van és meditáció, de egyébként nem sok szabály van ebben az időszakban. And for some people this is fantastic. This is what they've been waiting for all year. Vannak olyan emberek, akiknek ez fantasztikus, erre vártak egész évben. They can't control me anymore. I do exactly what I want. Végre senki nem mondja meg, mit csinálja, csak én. But for other people it's terrible. And some people run away. Másoknak ez a legszörnyűbb dolog, ami történhet, és el is mennek ilyenkor. That's the dangerous time for some people. Ez igazán veszélyes időszak is lehet. If someone's going to crack up, that's when they'll crack up. Igen, tehát hogyha valamikor egy emberben benne van annak a lehetősége, hogy megzakkan, akkor ilyenkor fog. I'm glad to say most people do not crack up. De a legtöbb ember, hál' Istennek, nem zakkan. That's the winter retreat. Ez a téli elvonulás. Most már tudjátok. By the way, the support team, by the end of the winter retreat, they might have had difficulties and problems with each other, difficulties in the kitchen, you know, whatever. But by the end of it, they're all grateful. They say, oh, I've had such a wonderful time. Thank you so much for letting me support you. És ez a támogatói közeg, akit említettem, akiknek kemény a munka,
Lehet, hogy az elvonulás közben úgy érzik, hogy hát ez nagyon nehéz, és nagyon sokat kell dolgozni, és sok a konfliktus, de végére mindenki azt mondja, hogy nagyon hálás ezért az élményért, és nagyon köszöni, hogy segíthetett, támogathatod minket. And many want to come back for other years. És nagyon sokan vissza is térnek. So one of the students from here was on the last winter retreat. His name is Dani. Az egyik tanítvány, aki itt tanult, Dani, ő a legutóbbi téli elvonuláson például ennek a támogatói csoportnak a része volt. And he also used the library a lot. És nagyon sokat volt a könyvtárban. In fact, I saw him there every evening. Minden este találkoztam vele. So for me, he's Mr. Amaravati Library. Nekem, én őt csak úgy hívom, hogy Mr. Amaravati Library, vagyis könyvtár. Any other questions? Or Van más kérdés, vagy bármi. Ezt a nyári elvonulásra. Nyári elvonulásra, ugyanezt? So what about the summer retreats? The question is there a summer retreat? Oh, this is complicated. Vassa. So the Vassa, have you heard of this? The rains retreat is from July to October right now. A Vassa az esős évszak elvonulása júliustól októberig számított. So in Asia, this is the monsoon time when it rains a lot. Ázsiában ugye ilyenkor van a monszun, amikor nagyon sokat esik az eső. So people don't travel so much, and it's good to be in one place. Ilyenkor az emberek hagyományosan nem sokat utaznak, nem mozognak, hanem ott maradnak, ahol van. And that is also true I was in Western Australia. It's true there. The rain comes down at that time. It's good to be in one place. Nyugat-Ausztráliában is egyébként ez a helyzet, állandóan esik, és jó megmaradni ott, ahol van. But in Britain it's the absolute opposite. Summertime is the best time of year. Nagy-Britanniában pont nem így van, a nyár a legjobb része az évnek. Many people want to come to the monastery. Nagyon sokan látogatják a kolostort. So you can't turn inwards and shut the doors. They want to come. That's when they'll come. Ilyenkor nem lehet bezárni a kapukat és meditálni. So we have some special periods of meditation, like 2 weeks here, 2 weeks there. But mainly we're open to the public. We carry on as normal. And we even have special Sunday talks to draw people in. Ilyenkor vannak egy különleges időszak, amikor több a meditáció, de általában véve nyitott a látogató számára a kolostor. Vannak vasárnapi dharma-beszédek például. And that's why we had to invent or create the winter retreat, because that vassa cannot be the same in Britain as it is in Asia. Ez az oka annak, hogy ezt a téli elvonulást elkezdtük gyakorolni, mert a vassa Nagy-Britanniában egyáltalán nem olyan, nem úgy telik, mint Ázsiában. So yeah, we try have some retreat, but not very much. Szóval van némi alkalmunk elvonulni, de nem annyit azért. May I tell one of my stories. Igen, egy kicsit kapcsolódok ezekhez a téli elvonulásos történetekhez, amikor én ott voltam az első évben, az 2001-ben volt egyébként, tehát nem egészen mostanában, akkor az Ácsán Dhammanandó készült Tajföldre utazni a következő évben, tehát az volt az ő utolsó ottani éve, akkor egy ideig nem tudtuk, hogy meddig. És akkor, amikor a Vassa, tehát nem a Vassa, bocsánat, a téli elvonulásnak a kezdetét ugye az Ácsán Dhammanandó bejelentette, akkor 2 rendkívüli esemény történt. Az egyik rendkívüli esemény az volt, hogy azt mondta, hogy megengedi azt, hogy ami egyébként nem megengedett a szerzeteseknek, hogy egy filmet megnézzenek. Ez egy óriási nagy lehetőség volt, hogy úgy mondjam, és mindjárt lehetőség volt arra, hogy a férfiak és a nők összevesszenek, hogy úgy mondjam, egymással, mert hogy nem bírtak megegyezni abban, hogy milyen filmet nézzenek meg.
És akkor az lett a döntés, hogy két különböző helyszínt választottak ki. Az egyik helyen a nők nézték az Elfújta a szelet, és a másik helyen pedig a férfiak nézték a Brian életét. Tehát ez volt az egyik gyönyörű történet, ugye, ami ezen a téren volt. A másik gyönyörű történetet pedig az Ácsán Dhammanandó maga inspirálta nekünk. Ugye azt mondta, hogy szeretne egy olyan elvonulást, ahol mindenki nagyon jól érzi magát, és ezért ő ad egy címet az elvonulásnak, és az elvonulásnak a címe az, hogy conviviality, kedélyesség. És akkor erről beszélt egy ideig, hogy azt szeretné, hogy mindenki nagyon kedélyes legyen, minden, majd pedig azt mondta, hogy a kedélyességet fent tudjuk tartani 3 hónapig Maunában, senki sem szól egyetlen egy szót sem. Innentől nincs beszéd 3 hónapig. Már elképzelhetitek, hogy milyen kedélyes arcot kezdtek vágni ugye a fiatal keretet. Nekem ez a két vezető sztori, ugye az első ilyen téli elvonulásban egyik kedvesebbnek, mint a másik. So these are 2 stories. First one conviviality, but just it was told, and after that there was Mauna for 3 months. And the second was when he let the monks and the nuns to see a picture, and the monks see the Brian's life, and the nuns see the blowing in the wind. You know? Blowing with the wind. Yeah, they couldn't agree, and then after that, you know, the monks and the nuns saw 2 different films. I never heard this. I had to come to Hungary to hear this. And the monks wanted to see Life of Brian, and then the nuns wanted to see Gone with the Wind. And I was told they both cried for different reasons. Hogy a szerzetesek ugye a Brian életét, a szerzetes nők pedig az Elfújta a szelet nézték meg, és a végén mindannyian, de más okok miatt sírtak. We don't see films that often, actually. Nem gyakran. That was the only occasion when I could see something. Yes. Igen. Szeretném kérdezni, hogy hol tartózkodik a Dhammanandó, és hogy milyen módon lehet ételt felajánlani, és hogyha égésre tanítások, és hogyha igen, akkor ezt milyen hol lehet megtalálni ennek a információját, vagy erről információ. So the question is where are you residing at the moment, and how can we reach you, offer food, or have these things? Well, people are very welcome to come. I'll be delighted to see anyone who wants to visit. I'm in this centre, I would say correspond, I suppose. It's fairly simple and fairly basic. Nagyon szívesen látok mindenkit, egy elég egyszerű helyen, egy meditációs központban lakok most. And it's near a village called Bojna, between Bojna and Ebből, 1 hour from Budapest. Pestről nagyjából egy órányira található, Bajna és Ebből települések között, ez a kis tanya. I think there is a good bus service to Bojna. És Bajnára megy busz Pestről. But also there is a bus that goes past the centre, but it's much less frequent. Bus. Igen, az, The centre. hogy Bajnáról Ebbőre is van egy busz, amivel ki lehet menni a kolostorhoz, vagy hát inkább a belvonási központhoz, de az egy kicsit kevésbé gyakori, mint a Budapestben. So people can stay 1 or 2 or 3 nights or whatever they want, and usually they do some cooking. I do some washing up, but we can have a good chat, and there's possibility to do a puja, and that's a chanting, and then sit together in meditation as well. So that's possible. Az emberek gyakran
csinálják azt, hogy ott alszanak 1-2-3 éjszakát, és akkor ugye főznek, vagy a főzésben segítenek, én mosogatok, és akkor van lehetőség ilyenkor meditálni együtt, egy pujján részt venni, egy szertartáson, ilyenek. And also it's a very peaceful place, it's very beautiful there, so it's a real change from the city. If you want a quiet couple of days, just completely decompress, you know, and just be in nature, it's a very nice place to come. Ez a központ, elvonulási központ egyébként egy nagyon csendes, békés helyen van. Tehát arra is jó, hogy az ember egy kicsit a városi nyüzsgésből kiszakadjon és lenyugodjon. Ugye amiket kiosztottunk, papírokat, azokon látjátok egyrészt azt, hogy elérhető, illetve hát, hogy hol van az a bizonyos ugye Dharmanap-ot webhely, ahol látjátok a részleteket, egyébként arra vonatkozóan leírni ilyesmi, és rajta vannak ugye a 4 elvonulásnak az időpontjai, 2 lesz itt Budapesten, a Főiskolán, és 2 majd lenne, amiben bele jelentkezni, ha valakinek kedve támad megpróbálni egy ilyesféle 2 napos gyakorlást. Van-e más kérdés? Vagy bármi? Kérdezhetek például, kíváncsi lennék arra, hogy van 227 szabály, aminek meg kell, ugye, tehát meg kell felelnie, hogy lehet azt számon tartani, hogy melyiknek feleltem meg, melyiknek nem. A 227 már számomra szép szám. Felfoghatatlan. Tehát nyilván megtanul az ember, de hogy azt nem gondolnám, hogy nem tévednek. Tehát, hogy ezekkel mit tesznek a tévedések? So many rules. How do you keep all of them in mind and make sure that you don't trespass and you don't make a mistake? Well, in the Ácsán tradition, we study it every year. We study Vinaya. Ácsán Dhammanandó vezetésével ugye minden évben, tehát ezt fontosan tanulmányozzuk, Vinajának része. So that we revise the rules every year. Minden évben újra ismételjük ezeket a szabályokat. And every fortnight we have what is called the Patimokkha recitation, which is the rules are chanted by a monk from memory. És minden 2 hetente van egy ilyen Patimokkha recitálás, amikor ugye emlékezetből kell ezeket felidézni. And he chants it in Pali, and he mustn't make a mistake. És akkor ez a recitáló szerzetes páli nyelven hibátlanul kell, hogy előadja ezt a... So there's somebody there with a book who will say, no, this word, no. És akkor van egy ember, aki ott a könyvvel a kezében ellenőrzi, hogy ez tényleg mi van-e, vagy nem. But some monks chant almost perfectly from beginning to end. It's about 50 minutes. Nagyjából 50 percig tart ez a recitáció, és vannak olyan szerzetesek, akik szinte teljesen hibátlanul mondják végig az elejétől végig. And before we do the Patimokkha, we confess to each other whatever transgressions we've committed. És mielőtt ez a Patimokkha recitálás megtörténik, ugye megvalljuk egymásnak, hogy milyen kihágásokat tettünk a szabályokban az előtt. So the atmosphere of these rules is that you try to raise your game within a training rule. You try to improve your performance. If you fall down or make a mistake, you try to improve your performance. Ennek az egésznek az értelme, vagy a célja az, hogy ebben a képzésben, ebben a gyakorlásban, ugye, ha hibát vétünk, akkor azt javítsuk ki és legyünk jobbak által. Is that okay?
So some people think it's not just morality, it's also renunciation, you know, give up things, freedoms. That's part of the training. It's a way of training to give things up. Szóval a szerzetesi szabályzatra nem csak úgy érdemes tekinteni, mint valami etikai szabály vagy iránymutatásra, hanem tényleg ezek olyan szabályok, amik a lemondást, tehát elsősorban arra irányulnak, hogy azokat el tudjuk hagyni, amikre nincs szükség. Yes. A filmeket, azokat említették, de mi van még, amiről a nyugatiaknak a legjobban fáj lemondani, ezek szabályok? So you mentioned films. What else is difficult for Westerners to renounce? What else is there? It's a practice that's difficult. Well, for some people, it's difficult to renounce intimate relationships. Sokaknak ugye az intimitás nehéz feladni például. But on the other hand, there are benefits from doing that. Viszont ennek vannak előnyei is. For some people, they want to be able to eat all through the day, but we can only eat between dawn and, in the summer, 1 o'clock. We can only eat a meal between dawn and 1 o'clock. We can't have a meal in the evening. Van, aki ugye szeret egész nap enni, vagy legalábbis a nap folyamán bármikor. Nekünk viszont ugye hajnaltól 1 óráig lehet csak ezt. For some people, alcohol is part of their life, but we can't drink alcohol. Van olyan ember ugye, akinek az alkohol szerves része az életének, nekünk ez tilos. And we're not supposed to play football or Nem is focizhatunk például. but we do have, when the monastery is working normally, we have family camps. Many families come to stay in the monastery for 8 or 9 days, and there are lots of kids around, and sort of games happen. So maybe occasionally a monk would get involved, but De néha azért vannak olyanok, amikor például nyitva áll a lehetőség, hogy a családok is jönnek, és akkor ott táboroznak, és olyankor néha gyerekek, ha elkezdenek focizni, volt már rá példa, hogy egy szerzetes belevonódott a játékban. I suppose for some people, when you don't have money, you don't have so much, quotation marks, freedom. Sok ember számára, hogyha tehát a pénz a szabadságra legyen értékű, tehát ha nincs elég pénzed, akkor a szabadságodban is korlátozva érzed magad. But I can say quite truthfully that not having money confers an enormous amount of freedom. Viszont én tiszta szívvel mondhatom, hogy teljes magabiztossággal, hogy az, hogy nem foglalkozom pénzzel, és nincsen pénzem, az elképesztő szabadságot ad. Yes. Fogalma nincsen, hogy magára mennyi tájember ér, de hogyha vannak, akkor a tájközösségekkel milyen már viszont a Buddhájuk alapján kérdéstorban beszélnek. So, what Amaravati's relationship with the Thai communities in Britain? Do all Thai people go to this monastery, or are there others? Is there some kind of connection? Yes, there's a lot of attendance by Thai people, but also Sri Lankan people, some other Asian groups, because Britain is a very multicultural society. Nagy-Britannia ugye elég sokszínű, multikulturális világ, és nagyon sokan látogatnak ugye Tájföldről is hozzánk, de Sri Lankáról is, és más ázsiai országokból is. So for Asian people, it's very natural to want to give to monks and nuns to keep them alive. Az ázsiai emberek számára kultúráikból fakadóan természetes, hogy ugye szerzeteseknek felajánlást adjanak, hogy életben tartsák őket. It makes them happy to give. Ez számukra boldogság. For the Westerners, they come for the meditation. They feel lots of stress, tension, anxiety, and through meditation they can begin to relax more
and then come in touch with themselves more. A nyugatiak inkább a meditáció miatt jönnek, a stresszkezelés miatt, a pánikroham, vagy pánik, vagy a szorongás miatt, és ez hasonló dolgok miatt, amiket ezáltal a meditációval tudnak valamilyen módon kezelni. But gradually the Westerners can learn to be more generous and to give. They start to get some enjoyment or happiness from giving. És akkor fokozatosan a nyugatiak is meg tudják tanulni az adakozásnak, az adásnak az örömét és a nagy lelkűség erejét. And some of the Asian people can be inspired to start to meditate. És akár még ugye az ellentéte az, az ázsiaiak is néha elkezdenek tényleg meditálni. So there's lots of very useful intercultural, what's the word, communication and inspiration. Nagyon sokfajta kulturális inspiráció történik, sok jó dologra inspirálják egymást ezek az egymással találkozó kultúrák. And it's very natural, it's not forced. I used to work in English language communication training and anti-racism, and there you can get different groups come together, and it's not very natural. People are kind of forced to come together for one reason or another, but in a Buddhist monastery it's very natural. We don't mind what their background or the nationality is or their language. It's just human beings who want to practice or want to understand the Buddhist teachings. That's what's important. Én dolgoztam olyan munkakörben, olyan környezetben, ahol ugye az antirasszizmussal foglalkoztunk, antirasszizmussal kapcsolatos kommunikációs tréningeket és találkozókat szerveztünk, és az egy nagyon erőltetett szituáció volt. Tehát ott az embereket egy szobába terelik, és akkor ott hirtelen valaminek történnie kéne. A buddhista közösségben nagyon nem erről van szó, itt teljesen organikusan, természetesen nyilvánulnak meg az inspirációk. Szóval ez sztoriban. Jó, én is mondok egy történetet megint csak ebben a korai időszakban, hogy kezelnek dolgokat a szerzetesek. Ugye karácsony volt, és nagyon sok szülő jött be gyerekkel a kolostorba, és a szerzetesnők már heteken előtte készítettek nagyon-nagyon sok kisebb-nagyobb csomagot, mindenféle amiket így beadtak világiak pont erre a célra, ugye, hogy tovább lehessen ajándékozni, ugye, és csináltak a gyerekeknek ilyen ajándékcsomagokat. És akkor ugye mindenki, akinek volt gyerek, azt kérték, hogy adja be a nevet, és akkor az egyik szerzetesnő kihúzta, felolvasta a nevet, ugye, és akkor ő ment ki az ifjú a csomagért. És ugye ez úgy nézett ki, hogy ugye nagy boldogan kiment, megkapta a csomagot, kezében már éppen tépte volna szét ugye a következő másodpercben, amikor azt mondta neki az egyik szerzetes, nézz jól körül, hogy kinek adnád legszívesebben ezt a csomagot. És adod oda neki. És akkor ő rögtön valamelyik haverjának, vagy az anyjának, vagy az apjának, vagy valakinek ugye odavágtatott, és oda ajándékozta, azt elveszett te ajándékod, a karácsonyi ajándékod. És utána ugye azt lehet mondani, hogy gyerekek már versenyeztek, hogy ki tud újabb csomagot szerezni, és azt újabb ismerősnek és jó barátnak odaadni, és mindent. Tehát hogy lehet megváltoztatni egy pillanat alatt okos módszerrel ugye a kapriságot hirtelen nagy lelkűségig. Ez például egy elég szép sztori. Említette, hogy az étel felajánlás eleinte nem volt zökkenőmentás, hogy hol tört meg a lét, hogy tudták meg a világiak, hogy ők mire számítanak, vagy mit szeretnének. Szeretnék példázni. So we mentioned early on, it wasn't an easy process to get people to offer food. Initially, nobody's understand what the
or that was offering it. Where did that change? Where did the shift, and how did the shift happen? Well, because Britain is very much a multicultural society, so we have many Asian people living, particularly in the cities. Szóval Nagy-Britannia egy multikulturális közeg, és nagyon sok ázsiai ember, főleg a városokban nagyon sok az ázsiai. And once the Thai people or Sri Lankan people heard, oh, there are monks in London, they wanted to come and feed them. They wanted to do that. És amikor a táj vagy sri lankai emberek meghallották, hogy vannak szerzetesek itt, Londonban, akkor ők jöttek. And then gradually, white people or English people, whatever they were, gradually learnt that particular custom. Sometimes it took quite a time, because they just weren't used to it. They weren't accustomed to it. It was a strange idea. But the funny thing is, this is one of the first strands of the Buddhist teachings, is dana, or generosity. And if people can get into that habit, it increases their happiness enormously. Because the problem with our closed down heart, or a cold heart that can't give, you can't feel much happiness. But the people who can give enjoy a lot more happiness. And that's why when I was living in Thailand, not as a monk, I was a teacher there, I saw people smiling a lot more than in Britain. Now in Britain, a much richer country, you'd think everyone would be happier, wouldn't you? But in Thailand, they seem to be happier. And I think it's down to this thing about generosity. From an early age, they're taught to give, not just to monks and nuns, but to each other, to share, to help, And this is something that increases people's happiness enormously. Szóval az elején az emberek ugye elint az ázsiaiak jöttek, és akkor egy idő után a helyiek, az angolok vagy nyugatiak megtanulták, átvették ezt a szokást, mert eleinte ugye ez furcsa volt számukra, nem értették, hogy mi ez az új dolog, amit sose láttak. És ez egy általános jelenség, ugye a buddhizmusnak egy alapvető tanítása a dána, az adás és a nagy lelkűség erénye. És ez igazából abban nyilvánul meg, ennek a gyakorlása, hogy az ember ugye boldogabb lesz tőle. Tehát az adás, az adakozás, a nagy lelkűség igazából boldogabb életet eredményez, és ez annak az oka például, hogy a Tájföldön sokkal több boldognak tűnő emberrel találkozni, mint mondjuk Nagy-Britanniában egy látszólag sokkal fejlettebb, sokkal jómódúbb, gazdagabb országban mégis kevesebb a boldog ember. So I see this dana as like breaking out of a shell. We have a shell around us of selfishness, or we break out of that shell and we experience some relief. A dána olyan, mint hogyha ez egyfajta egy ilyen burokból, egyfajta páncélból kitörnénk, vagy széttörnénk ezt, ez pedig az önzésnek a megszilárdult páncélja. És ez a fajta energia, ami ilyenkor felszabadul, ez a boldogság. But the second strand of the teaching is sila, which is ethical guidelines, or accepting ethical limitations to your conduct, accepting boundaries to your conduct. A másik fontos tanítás a buddhizmusban az a szila, ami az etikai iránytű, ami kereteket szab a viselkedésnek, tehát meghatározza, hogy mi az, ami jó felé vezet, és mi az, ami nem vezet jól. So we have the 5 precepts, the 8 precepts and other precepts. Ezért van az 5 fogadalom, a 8 fogadalom és az egyéb fogadalmak is. And in that case we actually accept a boundary, we take on a boundary voluntarily. We accept a new boundary. Ezeknek az esetében ezeket a szabályokat, ezeket a határokat ugye önként vesszük fel és állítjuk fel magunknak. And that is also very good for our happiness. Ez ugyanúgy a boldogságunkat szolgálja. People who just follow their mind and it takes them into so much trouble end up very unhappy. Az emberek, amikor csak mennek a saját fejük után, gyakran
azt találják, hogy ez csak bajt és boldogtalanságot és nehézségeket hoz nekik. And the third strand is bhavana, which means cultivation of mind and heart. A harmadik alapja a buddhizmusnak az a bhavana, ami a szellem, az elme tudatnak a művelése. And that means purifying the heart. És ez egy más szóval ugye ezt szokták a szívnek is mondani, és a szívnek a megtisztítása, egy nagyon egyszerű és szép kifejezéssel. It means letting go of the causes of suffering. Ennek a során a szenvedésnek az okait hagyjuk magunk mögött és engedjük el. Because the person who causes me suffering ultimately is me. Ugyanis a saját szenvedésünket saját mi magunk okozzuk. Nekem két kérdésem lenne, az egyik az egyszerűbb, a neve, honnan jön a neve, mit jelent a neve, a másik pedig mi a véleménye a nyugati buddhizmusról, terjed-e, vannak-e statisztikák, illetve a hétköznapi buddhizmusról, tehát azt, amiben mi próbálunk lenni, arról mi a vélemény és hogy látja, hova haladunk. Okay, so first two-part question. The first is about your name, where it comes from, what it means, and the second part is what you think about Western Buddhism, the everyday Western Buddhism. Is it going anywhere? What do you think of it? So my name is Dhammanandó, which is a Pali name. We have to take on these Pali names, and it means bliss of the Dhamma. Az én nevem Dhammanandó, ami a Dhamma örömét jelenti. Ez egy olyan páli név, amit ugye a szerzetesek kapnak az avatás során. Or you could say, we say in English, delight in truth. Azt is lehet mondani, hogy ez az igazságnak az öröme. So they say that they give you a name to inspire you towards a goal. A nevünket azért kapjuk, hogy egyfajta cél felé húzzon minket, inspiráljon. And as for Western Buddhism, I think it's very healthy for our societies. I don't know if you've read the news about Britain recently, but there's a lot of trouble in Britain, a lot of confused people, quite a lot of violence. Anything like Buddhism, which helps to calm people down and make them reflect more, will be of great benefit to that society. A nyugati buddhizmusról azt gondolom, hogy egészséges, jó úton halad. Ha találkoztatok, olvastatok híreket a napokban Angliából, akkor ha tudhatjátok, hogy ott most vannak forrongások és erőszak, és egy általában véve elég nehéz helyzet van ott sok szempontból. Bármi, ami képes lehet ezeket az erőket lecsillapítani és megnyugvást hozni, az áldásos. I think we all need to learn more patience and tolerance, because this is a very reactive society. With all these instant communications, people are sort of stirred up more and more, and they don't think very much. So anything which encourages people to calm down, to reflect, and to be more careful in how they react, anything like that is very healthy. Fontos ebben a nagyon intenzív és állandóan annak kapcsolatban lévő közösségben valamiféle megnyugvást találni és egyfajta türelmet megtanulni, türelmet és elfogadást, mert igazából állandóan ebben a reaktivitásban létezünk, és ez vezet ilyen eseményekhez is, amik most vannak. Any other points? Más esetleg kérdés, hozzászólás? Én még szeretnék kérdezni, ugye, hogy Ácsán Dhammanandó a meditációt hangsúlyozzák, és hogy mik a preferált gyakorlatok, illetve van egy tematikus meditációs képzés, ami ezen a vonalon így megy. So in Ácsán Dhammanandó's practice, do you have any specific
meditation practices that are preferred or recommended, and are there thematic concepts or based on meditation? Is there like, I don't know if you have phrased. Well, some people say, oh, we emphasize samatha. Other people say we emphasize vipassana. Vannak, akik ugye szeretik ezt megközelíteni ilyen a samatha vagy a vipassana kettősségében, hogy egyiket vagy másikat preferálják. Ajahn Chah's teaching was we walk on two legs, and we use samatha and we use vipassana. Ácsán Dhammanandó azt mondta, hogy két lábunk van, szamathát és a vipassanát is ugyanígy használjuk. And basically he was saying calm the mind down, look into the mind, look into the heart, and start to understand what's going on. Amit ezzel mondott, vagy tanított, az az, hogy ennek a folyamatnak a során lenyugtatjuk a tudatot, és a mélyére nézünk, és onnan születik a belátás. So this is the Buddhist teachings: do good, cease to do evil, purify the heart. Buddhista tanítás lényegében ezen alapul, tégy jó dolgokat, ne tégy gonosz dolgokat, és tisztítsd meg a szíved. So I suppose Ajahn Chah could be quite intimidating, people who want a softer ride. Bizonyos embereknek, akik ilyen gyengédebb bánásmódhoz szoktak, azoknak Ácsán Dhammanandó egy kicsit talán félelmetesnek tűnhet. But he expected his monks to keep a high standard, and he was always putting them on the spot. És viszont a szerzeteseit ugye mindig, szerzetesei elé mindig magas követelményeket támasztott, és számunk kérte rajtuk, hogyha valamit rosszul csinálnak. But part of that is cultivating the Brahma Viharas, so that's metta, karuna, mudita, upekkha, understanding how to cultivate kindness and benevolence towards other people as well as oneself. Ennek az ösvénynek a része ugye a 4 Brahma Vihára gyakorlása, fejlesztése, amik során ezt a 4 fajta tudatállapotot, a mettát, a karunát, a muditát és az upekkhát az ember felkelti és gyakorolja magában, és lényegében a kedvességet maga és mások iránt. And I think the teaching or the practice is pointing towards recognizing one's own conceit and letting go of that conceit. A gyakorlatok lényegében arra irányulnak, hogy felismerjük ezt az alapvető tévedésünket, amivel a világot szemléljük, és ezt ugye el tudjuk engedni. So wherever we are, whatever we do, whatever kind of a person we think we are, we can benefit from this practice. We can put that practice to use. Akárhol vagyunk, akármit csinálunk, ezt a gyakorlatot tudjuk csinálni, és élvezhetjük az előnyeit. So Ajahn Chah's famous image was, he said, if you just study Buddhism, it's rather like you have a bowl of delicious soup in front of you, and the spoon is resting in the soup. Ácsán Dhammanandó ezt úgy szokta illusztrálni, hogy olyan a buddhizmus, mint hogyha lenne előttünk egy nagy tál illatos leves, és benne a kanál. But if you start to practice, and you lift the soup to the mouth and taste it, you taste the real taste of the soup. És tehát a buddhizmus önmagában ez a leves, és azzal, tehát a gyakorlás maga az, amikor ezt meg is ízleljük. Tehát a gyakorlás során kapjuk meg a buddhizmus ízét igazán. Any other points? Más kérdés? Igen. Jól értettem, hogy ők is férfiak együtt vannak a kolostorban. So are men and women together in monastery?
in Amaravati. So many monasteries are single gender, but Amaravati and Chithurst are dual gender. Nagyon sok olyan kolostor van, ahol csak egy nem lakik, de Amaravati és Chithurst kivételek, ott mind a két nem lakik. So at Amaravati the nuns have their own area, which they are totally in charge of, and as monks we wouldn't dare tell them what to do. Amaravati-ban a szerzetes nőknek van egy részük, egy helyük, amit abszolút ők teljes mértékben igazgatnak, és abban semmi beleszólásunk nincsen szerzeteseknek. And nuns in our tradition sit on the high seat and they give talks. A mi hagyományunkban ugye a szerzetes nők adhatnak dharmabeszédet. They can go bindabat in the streets, in the local towns. Elmehetnek alamizsnás körútra a városba. And they can go long pilgrimage walk, if they want to, they can go long pilgrimage walks we call tudong for several weeks if they wish. És hogyha ezt szeretnék csinálni, akkor ezt a tudongot is, ezt a hosszú zarándoklatot is, 2 hetes zarándoklatot is megjárhatják. And on the highest decision-making body, which is called the steering committee, we have sitting 2 monks, 2 nuns, and 1 other person. So they're represented on the highest decision-making body. És a kolostor életét igazgató tanácsban 2 szerzetes nő van, és egy 5. ember. Tehát a szerzetes nők a legmagasabb döntéshozói szinten is képviselve van. And then above that is the Elders Council, which looks after our monasteries in Europe, and again, nuns are represented on that Elders Council. Az fölötti szinten az idősek tanácsában, ami több kolostornak az ügyeivel foglalkozik, ott is, abban is vannak szerzetes nők. None of that is possible in Thailand. Ezek, amiket elmondtam, egyike sem lehetséges Tájföldön. És így a pálcánőr lesz a legidősebb szerzetes nő a kolostorban, akkor lesz a legidősebb. Can a nun be an abbot in Amaravati? When there are monks and nuns together, the monk is always at the center. A nun cannot be at the center. But you can have a nunnery, or they say nuns monastery now, but we've had nuns monasteries where it's all nuns, and yes, she is the abbess. She runs the place, and they run it according to their own wishes. Amikor szerzetesek és szerzetes nők vannak, akkor az a hagyomány, hogy akkor ott a szerzetesek vannak az irányító pozícióban, viszont szerzetes nőknek lehet saját kolostoruk, és abban természetesen egy szerzetes nő lesz a vezető szerzetes. Úgyhogy igen. Yes. Ugye a szerzetesek nem kezelhetnek pénzt, akkor van egy adminisztratív személyzet, és aki ellátja mondjuk a villanyszámok befizetést, az egyik dolgokat, azért mondjuk hétköznapi praktikákat? So if monks cannot handle money, then is there an operative group of people who handle the day-to-day business of utilities and such? We have something called the English Sangha Trust, which handles all financial issues. Tehát van egy ilyen testület, az angol szangáknak, angol szanga alap, nevezzük így, ami az angol buddhista közösségeknek a pénzügyeit kezeli. So the ultimate say is with lay people. Monks can sit on that committee and they can make recommendations, but it's the lay people will have final say because they control the money. És emiatt a világiaké az utolsó szó mindig, tehát a szerzetesek ott lehetnek ezeken a gyűléseken, adhatnak javaslatokat, de mindig a világiak hozzák meg azt a döntést, hogy hova kell jön és mi. So if a monk says, or an abbot says, please could you buy me a sports car,
Hogyha egy apát esetleg azt dobja be, hogy egy sportkocsit esetleg nem vennének neki. They can say, Ante, you think that's really what you need? Akkor megkérdezik, hogy biztos, hogy erre van szüksége, apát. But usually there's good cooperation between lay and monks. You know, it's generally very beneficial, mutual cooperation. But they can say no. So we don't have final control of money. So how does it happen? Well, people bring gifts to the monastery. They bring food. They bring other requisites like toothpaste or toilet rolls or whatever people need. They also make donations. So those donations can be used for various purposes. And there's what's called a dana list. So that outside the kitchen they have a whiteboard with a dana list of all the things that we're supposed to need at that particular moment. And also on the Amaravati website, that dana list is replicated on the website. So someone can just go to the website, oh, they need this, that, and this. If they're going the next day, they take these things and give them to the monastery. So that's how it's dealt with. And we also have rules around what you can put on the dana list and not. So sometimes people want to put something on the dana list and somebody says, oh no, you can't ask for that. Szóval általában véve a világiak és a szerzetesek közötti együttműködés az elég zökkenőmentesen zajlik. Ugye nagyon sok adomány, igazából adományokból tartja fönn magát ez az egész szervezet. Tehát, hogy pénzadományt is, fizikai tárgyak, étel, mindenféle adományt fel lehet ajánlani. És van egy ilyen ugye dána lista, ami ugye arról szól, hogy ott azok vannak felsorolva, amikre egy adott pillanatban szüksége van mondjuk a kolostornak. És ez ugye ott ki van függesztve helyben is, meg a weboldalon is, és hogyha az ember éppen valamit fel szeretne ajánlani, akkor megnézheti ezt a listát, és arra is vannak szabályok, hogy mi az, amit föl lehet rakni a listára, és mi az, amit nem. Tehát valószínűleg sportkocsit. Oké. Akkor legyen most, mert te már kérdeztél az előbb, és aztán ugye, te vagy a második, jó? Köszönöm. Én azt szeretném kérdezni, hogy a szerzetesekhez mennyire szivárognak a világ eseményei, vagy hol van az a határ, amiben már bevonják a szerzeteseket, vagy ők kapcsolatba kerülhetnek. Most gondolok Covid-ra, meghalt a királynő, hogy akár a helyi és a világ dolgaival mennyire vannak tisztában. So how much the local and world news impact you? Like, do you want to be up to date? Are you encouraged to be up to date in those things like COVID and the death of Queen Elizabeth? These things, like, how much do they affect your community? Well, some people, I tend to listen to the news, but not too much. Or read the. We have lots of computers in Amaravati, so it's a very highly tech-developed monastery. But particularly at certain times, I will try not to look at the news, particularly on personal self-retreat or during retreat periods of time, because it's not very helpful filling the mind with this stuff. Often it's so negative. The news is so negative or anxiety-provoking. Often it's not very helpful if you're particularly in a particular practice at that moment. But I keep abreast of the news, but I realise at the age I am, you hear it again and again and again. It's the same stuff, recycled, greed, hatred and delusion, recycled in new forms. Amaravatiban nagyon sok a komputer például, tehát hogy technológiailag elég fejlett kolostor, és sokan, köztük én is szoktam híreket olvasni, de vannak olyan időszakok, főleg amikor elvonulásban vagyok, akkor megpróbálom ezektől távol tartani magam. Mert úgy találom, hogy egyrészt nagyon negatívak, nagyon sokszor, másrészt egy idő után csak ugyanazokat a mintákat látom ismétlődni újra meg újra, ezek a kapzsiság, a gyűlölet, a tompasság manifestálódik újra meg újra minden hírben.
És úgy tudom, hogy nem repülhet, akkor ezt Megismételni, nem hallottam? úgy tudom, hogy nem repülhet. Nem repülhet. Tehát egy a földön érkezett üdező nem egy nap, szogyogottan meg nem egy ilyen, meg ilyesmi. Hát, hogy nem pénzen nem foglalkoznak ezeket is. So is it true that you can't fly an airplane? If that's true, how do you travel and how do you manage to not touch any money in the process while you're traveling such a long distance? So yeah, it's my personal choice. I had a problem with my left eye about 20 years ago. It was a glaucoma, and potentially glaucoma can be bilateral, so I decided to give up flying. Ez a szabály, hogy nem repülök, ez csak az én esetemben érvényes, ez a saját döntésem, mert volt egy glaukóma bal szememben, és ez akkor azt mondták, hogy ez átterjedhet később a másik szemre is, és akkor én meghoztam azt a döntést, hogy nem repülök, mert ez ugye összefüggésben lehet vele. I see with both eyes, by the way. De egyébként most látok mind a két szemben. But since then I've travelled by surface transport, so across Australia I travelled by train, and then between Australia and New Zealand I've travelled by container ship, and then between New Zealand and Britain I've travelled by container ship. Tehát hajón utazom, amikor tengert kell átszelni, tehát ilyen teherszállító hajókon például Ausztrália és Új-Zéland között, és Új-Zéland és Nagy-Britannia között is így utaztam. And when they kindly invite me to come to Hungary, well, the office, we're very used to the group in Hungary. They know, the office knows the group in Hungary will what's the word, pay up, will offer the money. So they go ahead and they buy the tickets. So I buy about 3 or 4 or 5 rail tickets through Eurostar, Deutsche Bahn, and 1 or 2 other tickets. And that sees me all the way from London to Budapest, keleti Budapest. És amikor ilyenkor például Angliából Magyarországra utazom, akkor megvesszük a jegyeket, a vonatjegyeket egészen Budapestig, és egészen zökkenőmentesen. And then the Dhammanap-ot group refunds the money to the office in the monastery. És a gyakorlati oldal ennek az, hogy ugye az Dhammanap-oti közösség fizeti ezt a jegyeket első körbe, de aztán a Dhammanap-ot közösség ezt ugye visszatéríti az Dhammanap-oti közösségnek. So in that process I never touch any money, I just have tickets. Úgyhogy nálam csak a jegyek vannak, én sosem csak pénzt. Bocsánat, még egyszer? And so how do you eat while you're traveling? Well, on the first day, there's usually a meal. I have a packed meal, and I eat it on the train, the Eurostar, and then I usually get to Keleti about 9:20 in the morning. So Pál is usually there, and he very kindly offers me a meal. So I get a meal both days. Szóval ez 2 napos út igazából, és az első napon még van egy csomagolt ételem, amit a vonaton elfogyasztok, és a másik nap reggel 9 óra tájban érkezem a Keletibe, ahol Pál már egy ételfelajánlással vár. Whereas in the old days I used to come by coach all the way from London to Napos. And it's one coach from London to Napos. But it's about 30 hours, so when you arrive it's already 1 o'clock, no meal. Régebben távolsági busszal jártam, London-Népliget között van egy ilyen express járat. Express? Vagy valami 30 órás. Úgyhogy az 30 órás express. Igen, egy 30 órás express. I think it still exists, by the way. Yes. És akkor ezen ugye az ember hát egész máshogy általában éhes marad. Azt hiszem, hogy tovább tartozunk, tehát volt a kérdés. The problem is not what you think, the problem is toilets. Because in Europe you have to pay for the toilet. You don't have any money. A problémát Európában a WC jelenti, mert itt fizetősek a WC-k, és hát akkor vagy ha nincs pénzed.
Tehát ha látunk egy szerzetest, Kérdezzétek meg, hogy nem kell pisilni. Népégetben nagyon drága WC. So the toilets are particularly expensive in Liget. So we're going to spread the word that whoever sees a monk wandering about in the Liget, ask them if they want to pee. You meet very kind people along the way. Sometimes they want to help. Nagyon sok kedves emberrel találkoztam az útjaim során. But it's much easier in a train. You can use the train toilet for free. So I'm used to that now. But surprisingly, you know, you've got the Eurostar, which is a very upmarket train, and the tap doesn't work. The toilet flushes, but the tap doesn't even run with water. And the same on the TGV from Paris to Stuttgart, the tap doesn't work. Szóval a vonat az általában jóval kényelmesebb, ugye az ember föl kellett járnod, használhatja a mosdót, de érdekes módon ezen a Eurostaron és a TGV-n Franciaországban sem működik a kézmosó. Tehát bár le lehet húzni a WC-t, de kezet mosni nem lehet. Van más kérdés? Azt hiszem, hogy én megköszönöm a mesternek a részvételt, a tanítást és a válaszokat. Köszönöm nektek az érdeklődést. És hát természetesen itt vannak az időpontok, láthatjátok, ha valamelyikőtök meg akarja látogatni, vagy pedig részt vett valamelyik elvonáson, akkor már melyikőtöket szívesen látjuk. Köszönöm, hogy itt voltatok.